Sziasztok, kedves nézőim! Most egy videót fogunk csinálni, és ez az lesz, bocsánat, hogy ne kövessetek el 5 hibát videózás közben. Első hiba. Nem szabad gyorsan beszélni. Mert gyorsan beszélsz, akkor nem értik a nézők. Ez most úgy is értettétek, mert nem beszéltem gyorsan. Na, nem szabad gyorsan beszélni. Második hiba. Ne hadarjál. Harmadik, mikor videót csinálsz, mindig, hogyha elfelejted, akkor írd le azt a mondatot egy lapra, és akkor kétszer vagy háromszor olvasd el magadban. És akkor, hogyha mondjuk videót csinálsz, és játszol, és akkor mondod, és akkor Na, itt is vagyok, a laptopom 0%-on volt, és elvették az áramot, és meg kellett vágjam a videót, és na, igen. Elvették az áramot, na, akkor a negyedik, és három mondtam, hogy az semmit nem tud. Mondtam, le kell írni egy olyan nagyobb lapra, és akkor szépen vagy kétszer-háromszor magadba elolvasod, és fogod tudni. Na, a negyedik, hogy mikor nem is tudom én, hogy mondjuk videót csinálsz. Be van állítva az webkamera. Állsz, és akkor is hogy hívják azt? Csavarod az ujjad, nem tudom, meg nem tudod, hogy mit mondjál, érted? Nem tudod. Azért mondom, hogy ki kell találni előre. A harmadiknál ez volt, hogy ki kell találni előre. Bocsánat, iszok. Mondom, ki kell találni előre, és le kell élni, és át kell izélni. Olvasni, és szépen át tudod mondani. Úgy. Na, ötödik. Mikor be van állítva a webkamerád, nem szabad a fejed kilógjon. Meg kell nézed, hogy pont jól áll, a gépen bemész a saját gépbe, és ottan megtalálod a webkamerát, és meg tudod nézni, hogy a videó felvételnél ottan, hogy jó van, látszik a feje, nem látszik ez, nem látszik az, meg kell mindig nézni. Hogyha nem látszik, akkor az nagyon nagy hiba. És szerintem ennyi lett volna ez a videó. Akinek segítettem, azonnak örülök, akinek nem, annak meg bocs. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, de egy kibaszott nagy lájkot nyomjatok. Egy nagyon nagyot iratkozzatok fel, és sziasztok!